Jó reggelt! Good morning. Jani már elspoilerezte, hogy megházasodtam tavaly. So Yanni already told you that I got married last year. És tudjátok, hogy ez azzal jár, hogy az ember részese lesz egy másik családnak az életére. So marriage comes with the fact that you become part of a new family. És ez egy szuper dolog, én nagyon hálás vagyok a feleségem családjáért. Which is a great thing. I'm very thankful for my wife's family. És az ő családjuk az elég nagy. Her family is quite big. 8 gyerek. There's 8 children in the family. Feleségem a legkisebb. And my wife is the youngest of the 8. Ez tényleg olyan, mint a mesében. This is like a fairy tale. És a szülők aktívan benne vannak a keresztény szolgálatban. And her parents are actively involved in ministry. És emiatt sokan megfordulnak a debreceni háznál. So because of that they have a lot of guests in their home in Debrecen. Szóval így történt, hogy az egyik vasárnap, amit ott töltöttünk, so it happened that one weekend when we were both at the parents' house, egy erdélyi lelkész volt a vendége apósóméknak, és ők nagyon jó barátok. My father-in-law invited a pastor and his wife to the lunch table with us. És teológiát végzett, nagy tudású, a világra nagy rálátással bíró emberekről van szó. So they were both of us had theological education. They were educated, so they were smart. És kalandoztunk teológiai témákban. So the conversation at the table was very much like a theological conversation. Nyilván mi inkább hallgatói voltunk a beszélgetésnek. So me and my wife would just listeners to the conversation. Egészen addig, ameddig ez a lelkész fel nem tett egy kérdést, és utána csönd volt az asztalnál, és közben így én azt éreztem, mintha rám is nézne. Until the point when the pastor asked the question to all of us at the table, and when he asked that question, he looked at us, all of us at the table. És ez nem is akármilyen kérdés volt, mert úgy kezdte, hogy az élet legfontosabb kérdése a következő. So the question was not just a simple one. He asked, so what is the most important question of life? Ami úgy hangzott, hogy ki vagy, és hová tartasz. So he said it sounds like this: who you are and where are you heading to? És ott hirtelen azért belekapaszkodtam a húsleveses tálba, hogy so at the table I was holding onto my spoon so much. Hogy már nem csak az erős pistától izzadtam ott. So I was sweating not because of the erős pista at the table. De tudjátok, a jó lelkész az attól jó lelkész, hogy föltesz egy kérdést, és aztán meg is válaszol. You know, a good pastor is a good pastor because he asks a question and then he wants to answer it. Szóval elmondta, hogy ő neki mi a válasza erre a kérdésre. So he shared his answer to his question. És azt mondta, hogy ő Krisztus követője. He is a follower of Christ. Férj és apa. He's a husband and a father. Lelkész és magyar. He's a pastor and he's a Hungarian man. És ez a kérdés meg a válasz egyébként olyan szinten megfogott, hogy utána nagyon sokat gondolkodtam ezen. So his question was touched me, and I kept thinking about what I would answer. És tényleg erre jutottam, hogy hát ez szinte az élet legfontosabb kérdés. I came to the same conclusion. Yeah, this is one of the most important question of life. És erről lesz szó ma reggel. So this morning, this is my topic for you. Dávid életében egy ilyen történetet fogunk megnézni. A life of David, this is where we're going to. Szóval mielőtt felolvasnánk a 2 Sámuel 9-et. So before we go to 2 Samuel chapter 9, imádkozok egyet. I pray. Menj, Atyánk, jövünk eléd. Heavenly Father, we come before you. És szeretnénk megnyitni a szívünket. We would like to open our hearts. És szeretnénk befogadni azokat a válaszokat, azokat az üzeneteket, amiket te akarsz nekünk ma reggel. And we would like to receive the answers. We would like to receive the word which comes from you. Azért, hogy egyre inkább hasonlítsunk rád, Krisztus. So we will be transformed to you, Jesus. Vágyunk erre, mert hisszük azt, hogy te vagy az élet forrása. This is our desire because we believe that you are the source of life. Amen. Amen. Szóval 2 Sámuel 9, tehát az elejétől a végig elolvasom, és azt kérem, hogy az angolul beszélők azok a Bibliájukban kövessék. So I will read 2 Samuel chapter 9. We're only going to read it in Hungarian, so if you're an English speaker, please follow along. Így szól. Egyszer megkérdezte Dávid, maradt-e még valaki Saul háza népéből, aki iránt hűséggel tartozom, Jonatánért. Volt
Volt egy Saul házából való szolga, akinek Cíbá volt a neve. Őt hívták Dávidhoz, és megkérdezte a király: te vagy Cíbá? Ő így felelt: én vagyok a te szolgád. Akkor ezt mondta a király: maradt-e még valaki Saul háza népéből, akinek hűséggel tartozom Isten előtt? Cíbá azt felelte a királynak: van még Jonatánnak egy fia, aki mindkét lábára béna. A király megkérdezte: hol van? Cíbá így felelt a királynak: Lódebárban van, Ammiel fiának, Mákírnak a házában. Akkor üzent neki Dávid király, és elhozatta őt Lódebárból, Mákírnak, Ammiel fiának házából. Amikor megérkezett Dávidhoz Mefibóset, Saul fiának, Jonatánnak fia, arcra esett és leborult előtte. Dávid megszólította: Mefibóset. Ő így felelt: itt van a te szolgád. Dávid ezt mondta neki: ne félj, mert én hűséggel tartozom neked apádért, Jonatánért, és visszaadom neked nagyapádnak, Saulnak minden földbirtokán, te pedig mindenkor az én asztalomnál étkezel. Ekkor Mefibóset leborult, és ezt mondta: micsoda a te szolgád, hogy hozzám fordultál, aki olyan vagyok, mint egy döglött kutya. Ezután hívatta a király Cíbát, Saul legényét, és ezt mondta neki: mindent urat fiának adtam, amilyen csak volt Saulnak és egész háza népének. De műveld a földjét fiaddal és szolgáiddal együtt, és takarítsd be, hogy legyen mit ennie urat fiának. Maga Mefibóset, urad fia, állandóan az én asztalomnál fog étkezni. Cíbának 15 fia és 20 szolgája volt. Cíbá így felelt a királynak: mindent megtesz a te szolgád, amit uram királyom parancsol szolgájának, Mefibóset pedig az én asztalomnál fog étkezni, mint egy királyfi, mondta Dávid. Volt Mefibósetnek egy Míká nevű kisfia. Cíbán házának a lakói mindannyian Mefibóset szolgái voltak. Maga Mefibóset pedig Jeruzsálemben lakott, mert állandóan a király asztalánál étkezett, és mindkét lábára sánta volt. Szóval ez a történet röviden arról szól, hogy Dávid király sétálgat az udvarában, az utcán, a palotájában, bárhol. So the story shortly is about David when he's at his palace, he's walking, he's thinking. És egyszer csak eszébe jut, hogy valaki éle még egykori barátjának, Jonatánnak a rokonságából. And he thinks about, he remembers, this thought comes to his mind that is there anybody alive from the house of Saul? És ugye Jonatán a korábbi uralkodó házból származik, Saul házából. So Jonathan was the inheritance of the previous dynasty, Saul's family. És kiderül, hogy bizony van egy Mefibóset nevű fia, aki mindkét lábára béna. So the fact is that there is somebody, an inheritance, descendant from that house, Mephibosheth. És Dávid maga elé hozatja, visszaadja neki a nagyapjának a földjeit. So David have him brought to his presence and he restores whatever belonged to the family. És azt mondja, hogy te bizony az én asztalomnál fogsz étkezni életed végéig. And David tells him that you're gonna be presented at my dinner table at the rest of your life. Ez egy szuper történet. This is a great story. Nézzük meg, hogy kapcsolódik ez a kérdéshez. Let's see how it connects with the question I mentioned. Szóval, ugye a héten Dávidnak az életében kalandoztunk. So during this week we followed David's life. És az előző két rész, a 7-es és a 8-as nem volt része a hétnek a tematikájának. But the previous two chapters, 2 Samuel chapter 7 and 8 was not part of the topic. We didn't go through it. De ha megnézed ezt a két részt, akkor azt látod, hogy Dávid az Istenért tesz dolgokat. But if you take a look at these two chapters, you will see that David is doing things up to the Lord. Hogy végre azt teszi, amire Isten hívja őt, harcolja az ő harcait, Isten győzelmeket ad neki. Finally, David is walking obediently. He's fighting the fights of the Lord. He's doing things unto the Lord. Jogot, igazságot szolgáltat a népnek, templomot akar építeni az Úrnak. He's judging lawfully and he wants to build a temple for the Lord. Tehát feltehette azt a kérdést Dávid, mit tehetek Istenért? So David asks this question to himself. What things can I do for the Lord? És mivel Dávid beleállt az elhívásba, azt tette, amire az Úr hívta, Isten gazdagon megáldotta. So as David stepped into his calling and he did the things God called him to do, God blessed him abundantly. És hogyha ennek a résznek kéne megnézni a kérdését, akkor az úgy szólna, hogy mit tehetek
az emberekért. So if you want to see the question he asked, it sounds like this. What can I do for the people around me? Hogy először ő az Istenért akar tenni dolgokat, aztán utána pedig az emberekért. So first he wanted to do things unto the Lord, and then the second question which came with it, what can I do for the people around me? És nem is akárkiért. And not just to somebody, not just anybody. Azt teszi fel, hogy Saul házából van-e még valaki, aki él? Is there any remnant from the house of Saul who is alive still? Akiért tehet valami jót. Whom he can do something good to. És ugye Saul házából. It's the house of Saul, remember. És ez nagyon furcsa, mert ugye tudjuk azt, hogy Dávid és Saul nem voltak kifejezetten jóban. It sounds really strange because David and Saul didn't have the best relationship. Saul volt a korábbi király. Saul is the previous king. Dávid a mostani uralkodó. David is the king right now. És ez teljesen természetes volt az akkori korban, hogy a korábbi uralkodónak a leszármazottjait, rokonait, azokat eltüntették. So the natural way of that era was when the new king came to the throne, the previous dynasty was annihilated. They were all killed. Hogy nehogy azt mondja valaki, hogy hát én vagyok a trónnak a jogos örököse. So no one would say that I'm the righteous heir of the throne. Ez volt a normalitás, ez volt a szokás. So that was the habit. És ugye Saul egy másik, tehát nem volt rokon a Dávidnak. So Saul and David they were not blood related. És Dávid mégis azt mondja, hogy tehetek-e valamit az ellenségem családjáért. So the question is, David asked, what good I can do to the enemy of my family? Miért mondta ezt Dávid? Why did David ask that question? Egyrészt azért, mert láthatjuk azt korábbi részben, hogy Dávid a szövetséget kötött Jonatánnal. Because we would see at the previous chapters that David had a covenant with Jonathan. Hogy ők nem csak jó barátok voltak, hanem szövetséget kötöttek. They were not only good friends, but they made a covenant with each other. Azt mondja Dávid meg Jonatán, amikor szövetséget kötnek, hogyha bármi történik a másiknak a családjával, akkor ne vonják meg egymástól a szeretetüket. So the covenant is that they said that no matter what happens to either of them, they will do good to the rest of the family. És erre a szövetségre emlékezik vissza Dávid. So David remembers back to this covenant he made with Jonathan. Hogy megkérdezte azt, hogy tehetek-e valamit az ellenségem háza népére. So he asked the question, what good I can do to the enemy of my És pontosan tudjuk azt, hogy Saul nem bánt kesztyűs kézzel Dávid. And we remember that Saul was really harsh upon David. Hogy függetlenül attól, hogy mennyi támadás, igazságtalanság, fenyegetés érte őt abból a házból, Saul által. But no matter how much hatred, hardship and cruelness he experienced from the side of Saul, ő visszaemlékszik erre a szövetségre. He remembers back to this covenant. És erre az ígéretre, amit tett. And the promise he made. Nem olyan rég elmentünk moziba. Not so long ago we went to see a movie. És megnéztük a Értelem és érzelem Jane Austen film. And we watched a film called Sense and Sensibility by Jane Austen. 1995-ös verzió. This film is from 95. És úgy jó filmet nézni, hogy aki melletted ül, tudja az egészet kívülről. Most figyelj, most And it's great to watch a film with somebody alongside of you who knows the film inside out. And she was just saying like, look what comes right now. Abban van egy szál, a történetnek az egyik része. So the story has part of the story is bizonyos Edward Ferrars. A guy called Edward Ferrars. Mr. F, azaz Hugh Grant. Mr. R, played by Hugh Grant. Aki nagyon fiatalan tett egy ígéretet, egy fogadalmat, és eljegyzett egy lányt. At his very young age, he made a promise, and he got engaged with a young lady. És ez a karakter, ez végig tartja magát az eljegyzéshez. And this guy just clings to his word, to this engagement. Akkor is, amikor kiderül, hogy emiatt ő elveszti az örökséget. Even though that he realized that with that engagement he will lose his inheritance. Akkor is, amikor a hölgyről kiderül, hogy ő igazából egy manipulátor. And he finds out that the lady he engaged to is a manipulator. És akkor is, amikor találkozik az igazival. And he still clings to that when he meets his real love. Hogy Mr. F tartja magát a szavához. Mr. F clings to his word. És végül a lány bontja fel a jegyességet. And in the story, finally the lady breaks up. Ő meg szabadon elveti a szerelmét. So he's free and he can marry
he can get married with his real love. Dávid is tartja magát a szavához. David is clinging to his word. De Dávidnak az ígérete az kicsit más, kicsit But David's promise is quite different. Hogy ő nem csak azért tartja magát a szavához, mert ő ezt mondta, és én hű vagyok magamhoz. And he not only holds his word because he made a promise and he wants to keep his word. A magyar fordításban annyira nem jön ki. In the Hungarian translation, it's not quite so obvious. Az angol az kicsit közelebb áll az eredetihez. But if you look at the English translation, we might have a better understanding of the original meaning. Az úgy szól, hogy kinek tudom megmutatni Istennek a jóságát. It sounds like this: to whom can I show the goodness of God? Hogy ő nem csak azért tesz eleget ennek az ígéretnek, mert ő egyszer ezt mondta. He's just not simply holding to his word because once he made a promise. Hanem ő valamit meg akar mutatni Istenből. But he wants to show something of God to somebody. Kinek tudom a legjobban megmutatni Istennek a jóságát? To whom I can show the goodness of God? Tehát azok, akik nem érdemlik meg. To somebody who doesn't deserve it. Mert ott nincsen érdek. Because when you do that, there's no back thought. Hogy ott nem lehet mire hivatkozni. There's no reason. Hogy az ott megmagyarázhatatlan. You can't explain it. Mefibóset jó példa erre, mert ő Saulnak a rokona. Mephibosheth is a great example because he is part of Saul's family. Ő azt várta volna, hogy a származása miatt őt eltüntetik a képből. But what should have happened that he would be moved out of the picture because of his background, his family. Mert a kor szokása az ez volt, és őt megölik. Because that was the time of the era. He should been killed. És emiatt ez a Mefibóset nem is Jeruzsálemben van, ahol Dávid. So Mephibosheth chose his home not in Jerusalem, hanem egy Lódebár nevű helyen, ezt olvastuk. But in a city called Lodebar. Ennek a helynek az a jelentése, hogy nincs legelő. This word means that nincs legelő. No field. Nincs szó. No word. Nincs beszéd. No speech. Hát nem egy bizalomgerjesztő hely. It's not so promising by its name. Én nem ide mennék nyaralni. This is not a place I would go for vacation. Valószínű, amikor Mefibóset elmenekült, akkor egy olyan helyre akar menekülni, ami minél távolabb van Dávidtól. So Mephibosheth chose his home so far from David as it was possible. De ez egy hiányos és szomorú hely. But that place is just a sad place to live at. És Dávid maga elé hozatja őt. So David is calling upon him. És azt mondja, hogy ne félj, Mefibóset. And tells Mephibosheth not to be afraid. Hogy ne félj, nem fogom azt tenni veled, mint a többi király, vagy amit a kor diktálna. Do not be afraid, Mephibosheth. I will not do to you what the other kings would do, what the habits of the time would declare. Hanem meg foglak áldani. I want to bless you. Hogy visszaadom a földet, ami a nagyapádé volt. I want to give back the land of your family. Te pedig a király asztalánál fogsz étkezni. And you will eat at the table of the king. Hogy ez pont az ellentétje annak, amit Mefibóset várhatott. This is just the opposite what Mephibosheth could have expected. Hogy a király asztalánál a legelső ember mellett étkezni, vacsorázni nap mint nap. To eat at the table of the king next to David. Ez egy megtisztelő dolog. Such an honor. És Dávid azt mondja, hogy úgy, mint egy királyfi. You be treated like a son of a king. Kit akarsz te így megáldani, mint Dávid? Whom you want to bless such a way? Hogy tudod az életedben bemutatni Isten jóságát, mint Dávid? To whom you want to show the goodness of God in a way David did? Akik nem érdemlik meg. To a person who doesn't deserve it. Mefibóset, amikor találkozik ezzel a kegyelemmel. When Mephibosheth experiences this grace. Azt mondja, hogy micsoda a te szolgád, hogy hozzám fordultál, aki olyan vagyok, mint egy döglött kutya. We can read his words. This is what he said, like that. Why do you treat me, a servant of the king, that way? I'm only a dead dog. És hogyha belegondoltok, akkor ez az ember mindkét lábára béna volt. And he said it because he was crippled to his both feet. Ő teljes mértékben ki volt szolgáltatva másoknak. He was very much dependent upon other people. Ma is nagyon nehéz egy mozgásában korlátozottnak, hát még akkor. Even today, a handicapped person is still hard to move around, but just imagine the situation back then. Hogy 3000 éve nem volt szociális háló. 3000 years ago, there were no social network. Hogy ott nem
hónapokat kellett várni egy műtétre. There were no like waiting line for a surgery for months. Hanem nem is volt. There were no surgeries. Ennek az embernek az életét átszötte a reménytelenség. This man's life was just hopeless basically. Az elesettség. And he was cast down. A kiszolgáltatottság. He was dependent upon people around him. És még azt is gondolhatta volna, hogy a származása miatt őt el fogják üldözni, vagy meg fogják ölni. And what he would expect that because of his bloodline he would be cast out or killed. És a legdurvább dolog, and the harshest thing, semmiről nem tehetett. And it was not his fault. Semmiről nem tehetett. None of these things was his fault. Nem tehetett arról, hogy őt gyerekként elejtették és lebénult. He made nothing to be crippled. It was not his fault. He was dropped when he was a little child. Nem tehetett az ebből fakadó szegénységből. It was not his fault because of his handicapped state, of the poorness he experienced. Nem tehetett a származásáról. He had nothing to do with his bloodline. Elszenvedője volt a körülményeinek. He suffered from the circumstances he lived in. És nem csoda, hogy azt mondja magáról, hogy olyan, mint egy döglött kutya. So no wonder he considers himself as a dead dog. És ennek az embernek minden joga meg is volt hozzá. And this guy, had the right to think such a way. Ez egy nyomorult sor. Because he lived miserably. És ez az ember, aki képben van a saját reális, nem képzelt, nyomorult sorsával. So this guy who is quite understanding his own miserable state, találkozik Isten jóságával Dávidon keresztül. He meets the goodness of God through David. Dávid pedig felemeli őt. David raises him up. Hogy visszaadja az ő identitását. He wants to restore his identity. Hogy ő egy korábbi királyi sarj volt. Because originally he was part of the king bloodline and he was falling out of that. Nem a saját hibájából. Not because of his own fault. Gondoskodik arról, hogy visszakapja a nagyapja földjeit, szolgákat. He has been restored with all the wealth of his family, the land. Király asztalánál étkezzen úgy, mint egy királyfi. And now he can eat at the table of the king like a son of the king. Úgy, hogy ő semmit nem tett érte. And he did nothing to experience that. Ajándékba kapta mindezt. He received it as a gift. Mert találkozott Istennek a jóságával. Because he met the goodness of God. És lehet, hogy már véltek párhuzamokat felfedezni ebben a történetben. And maybe you already see parallelities to your own lives with the story. Kicsit olyanok vagyunk, mint Mephibosheth. Because as we read the story, we see that some way we are like Mephibosheth. Hogy egészen addig, ameddig... Igen. Egészen addig, ameddig nem találkoztunk Istennek a jóságával. Because until we met the goodness of God in our own life, Jézus Krisztuson keresztül, through Jesus Christ, ugyanúgy el voltunk bújva, menekülve, futva. We were the same way as this guy. We were hiding, we were outcasts. Mint Mephibosheth. Like Mephibosheth. Azon a helyen, amit úgy hívnak, hogy nincsenek szavak. In a place called Lodebar, no words, no speech. Ugyanolyan szegények voltunk. We were poor. Mert Isten még nem adta meg a szívnek a puhaságát. Because God hasn't been given us the softness of heart. Amivel érzékeny lehetsz a körülötted lévő világra. With which you can be sensitive to the world around you. Amivel érzékeny lehetsz az életre. To be sensitive to the life around you. Szerintem a leggazdagabb hely. I think that's the richest place to be at. Ahol emberek vannak, egyedül nehéz. In a place where people are around you, so you can't experience that alone. És szeretik egymást. And in a place where these people love each other. És nem anyagi gazdagságra, meg javakra kell gondolni. And don't think about financially wealth. Nagyon sok gazdag ember rohangál a világban. So many rich people just runs around. De hogyha nincs szívnek puhasága, és ebből fakadó szeretet, az egy nagyon magányos hely. But if there's no softness of heart and this fellowship of loving environment, then that's a very lonely place. Isten ilyen gazdagságot akar neked adni. This is the wealth God wants to give us. Ezt áron nem lehet megvenni. This thing you cannot buy. Nekem ez a konferencia, ez mindig egy ilyen kicsi kis szelet ebből a gazdagságból. And conferences like this is always talking like this to me, this wealth of God.
Ráismerhetünk Mefibósetre, mint magunkra. So we can see ourselves in the life of Mephibosheth. Hogy sokszor rajtunk kívülálló körülmények miatt kerültünk nyomorult helyzetbe. Sometimes we got into a miserable state because of the surrounding, the environment. Hogy nem úgy alakult a világ körülött. Things don't go the way we want in the world. Nem oda születtem. We were not born in a place where we would wish we did. Nem ilyen családban. Not in a family. Vagy lehet ténylegesen valaki másnak a hibájából kerültünk nyomorúságba. Or somebody else's fault, we live in a miserable Lehet life. tényleg a származás miatt. Or because of our bloodline. És alapvetően mindenki, aki itt ül ebbe a terembe, elszenvedője a céltévesztett nyomorult világunkra. So all of us in the world experiences the effect of the fallen world we live in. De az a helyzet, hogy nem mindenki csak elszenvedője, hanem ugyanúgy részese is. But we not only just experiences other people's fault, but we also cause that to ourselves. És Isten mégis bemutatta az ő jóságát. But still, God shows His goodness to us. Hogy meghívott magához annak ellenére, hogy mi ugyanúgy részesei vagyunk ennek az elesett világnak. God invited us to Himself. Still, and we are part of this fallen world. Meghívott a király asztalához. He called us to the table of the King. Mikor Jézus Krisztus a kereszten meghalt a mi bűneinkért. When Jesus Christ died on the cross for our sins, akkor pont ezt tette lehetővé, ezt a meghívást adta át. this is what exactly happened. This invitation went out to us. Hogy mindazok ellenére, amit tettünk, vagy elszenvedtünk, találkozz Isten. So despite what we did, where we lived, we can have a place of meeting with God. Ez egy meghívás. This is an invitation. Dávid meghívta Mefibósetet. David invited Mephibosheth. Mefibóset leborult a király előtt. And Mephibosheth came and bowed down before the king. Isten arra hív, hogy találkozz vele. God invites you to meet with him. Hogy találkozz vele rendszeresen. Not just once, but a regular way. Ez nem egy egyszeri meghívás, Not just a one-time meeting. Mindennapos meghívás. It's for every day. Azért mindennapos, mert különben elfelejtjük. It's for every day because otherwise we would forget the invitation. Hogy amúgy mi a király asztalánál étkezhetünk. Oh wow, I invited to the table of the king. Amúgy én a királlyal találkozhatok minden nap. I have the chance to meet the king every day. Amúgy királyfi és királylány vagyok. Oh wow, I'm the son and the daughter of the king. Hogy a magasságos Istennek a szeretett gyermeke vagyok. I am the beloved child of the mighty God. Akik többet kaptak, mint amit elvesztettek. Who has been given more than what we lost. Mefibóset elvesztette a régi nyomorult életét, és kapott egy előkelőt. Mephibosheth lost his miserable life, and he got a gift of a wonderful life. Nem hiszem, hogy ott a király asztalánál úgy vágyakozik vissza erre a nincsen beszéd nevű helyre. I don't think at the table of the king he was just desiring back to his old life, to the place of Lodebar with no field, no word. Azt mondja, hogy bármilyen messze is vagy. So no matter how far you are, bármekkora kanyart ír le az életed, no matter how widely your life is out of its place, bármilyen messze is mentél Istentől, no matter how far you got from the Lord, van egy meghívás, ami ma is érvényes. There is an invitation for you, which is still valid. Egy szövetség. A covenant. Szintén ugyanúgy egy vacsorán történt. It also happened at the dinner table. Jézus azt mondja az utolsó vacsorán a tanítványok. Jesus said at the Last Supper to his disciples. Közben a pohárról beszél, ami a kezébe van. He holds the cup and he talks about it. Hogy ez jelképezi az ő vérét, ami sokakért kiontatott a bűnök bocsánatára. This is my blood which will be shed for the remission of sins for many. Azt mondja, hogy ez egy új szövetség. This is a new covenant. Pont úgy, mint Dávid meg Jonatán között, mikor Dávid visszaemlékszik arra a szövetségre. Just the same way what David and Jonathan did, and David remembers that covenant. És hogyha te hiszed ezt a szövetséget, if you believe in this covenant, onnantól kezdve Isten jósága és gondoskodása az megjelenik az életedben. From that point, the goodness and the provision of God can show up in your life. És én két dologra jutottam ezzel kapcsolatban. So I came to two conclusions. Mindkettő ajándék. Both of them talks about a gift. Az egyik, amit már kicsit említettünk, ez a szívnek a puhasága. The first one is, I already mentioned,
you can have the softness of heart. Hogy a kőszív helyett Jézus adott egy hússzívet. He takes away the heart of stone and he gives you a heart of flesh. És a másik, amit látok, az a meg annyi lehetőség az életben. And the second thing is the many opportunities God gives us. És ez a kettő ez összefügg. And these two goes along. Hogy puha marad a szíved? Your heart is soft. Isten hozza a lehetőséget. God will provide the opportunities to practice it. Minden elképzelhető szinten. In every level and stage of your life. Kinek elhívása és Isten jósága szerint. And it will be according to the calling and the plan of God in your life. És hogy mivel élsz, és hogy mennyire nyitott ki ezeket a lehetőséget vagy ajándékokat, tőled függ. And how much of these opportunities you take, well, it's up to you. Mert az igerész úgy fejeződik be. Because the scripture part I read, it ends with these words. Maga Mefibóset Jeruzsálemben lakott, mert állandóan a király asztalánál étkezett, és mindkét lábára sánta volt. So this is how we ended this part. Because Mephibosheth lived at Jerusalem, and he always ate at the king's table, and he was lame in both feet. Ha egy hollywoodi filmben lennénk, if this story would be part of a Hollywood movie, vagy a Jane Austen filmben, or a film by Jane Austen, akkor ez úgy fejeződne be, it would end in such a way, hogy Mefibóset visszakapta a földjeit. Mephibosheth was given back everything he had. A király asztalánál étkezett. He could eat at the table of the king. És mindkét lábára meggyógyult. And both of his feet got healed. De nem így fejeződik. That's not the story here. Nem egy hollywoodi filmben. It's not a Hollywood movie. Mefibóset mindkét lábára sánta maradt. His feet were still crippled. Hogy Isten nem a gyengeségeket, a hiányosságokat, szó szerinti bénasságokat fogja kicserélni. So God is not taking away our weaknesses, our shortcomings. Hanem azt, hogy gondolunk magunkra és a körülöttünk lévő világra. But he changes the way we look at ourselves and how we look at the world around us. Mefibósetnek kettő lehetősége volt. So Mephibosheth had two chances. Továbbra is döglött kutyaként gondol magára. First, he considers himself still as a dead dog. Vagy úgy, mint egy királyfi. Or he considers himself as the son of the king. Vagy lenéz a lábára, és továbbra is azt látja, hogy ezek nem működnek. He either look at his feet and he considers, oh, these are still crippled. Vagy elfogadja a meghívást, és Dávidra néz. Or he receives the invitation and his eyes are on David. És elhiszi, hogy ő egy király. And he believes that he is the son of the king. Vagy a lábadra nézel, az elesettségre. You either look at your feet and your fallenness, a hiányra, your shortcomings, a körülményekre, your surrounding. Vagy felfele nézel Istenre, és meglátod azt, hogy mit adott neked. Or you look upwards and you look at God and you look what he gave to you. És hogy ki vagy ő benne. And who you are in him. És minden más csak ráadás. And everything else will come upon him. Azt írja az ige, hogy Mefibóset az Jeruzsálemben lakott, és állandóan a király asztalánál. So we read that Mephibosheth lived in Jerusalem and he always ate at the table of the king. Ő ezt választott. This is what he chose. Hogy ő egy királyfi. So he chose to be a son of the king. A másik, ami megelevenedik előttünk ebben a történetben, so the second thing which we can obviously see in the story, hogy mi nem csak Mefibóset vagyunk, we're not only Mephibosheth in the story, hanem mi vagyunk Dávid is. We also King David. Hogy emlékeztek rá, hogy milyen kérdést tett fel Dávid az elején? Remember what David, the question of David he asked at the beginning of the story? Kinek tudom bemutatni Isten jóságát? To whom I can show the goodness of God. Keresztényként ez az egyik következménye Krisztus követelésében. If we follow Christ, this question will show up in our lives. Keressük-e a gyengéket? Are we seeking the weak ones? Keressük-e a bénákat? Are we seeking the lame ones? Akik megakadtak valahol. People who got been stuck. Keressük-e a szegényeket? The people who are poor. Akik nem tudják, mi az életnek a gazdagsága. People who never experienced the richness of life. Az üldözötteket. People who has been cast out. Azért, hogy megáldjuk őket, so és that bemutassuk Isten jóságát. So that we can bless them and show them the goodness of God. Mikor Saul családjából a származása miatt ő nem érdemelte volna meg
Istennek vagy Dávidnak a jóságát. So Mephibosheth, who was part of Saul's family, he was not worthy to be blessed by David. Dávidon keresztül mégis találkozott Istennek. But through David he met the goodness of God. És Dávid nem egyszer hívta meg őt. And David not invited him once. Meg nem kétszer. Not twice. Hanem folyamatosan nála vacsorázott. Again and again he could be part of his dinner table. És lehet, hogy Dávidnak a vendégei, a királyok, meg előkelőségek az országból, meg külföldről. And maybe other times when David had other guests like kings and royalty at his table. Hogy ott a király asztalánál megjelent egy kérdőjel a fejük felett. I'm sure they had a question mark in their head when they were sitting at the table. Hogy amúgy ő mit keres itt? Looking at Mephibosheth like, what is this guy doing here? De Dávid bemutatta ezzel Isten jóságát. But with this act, David showed the goodness of God. Ez nem egy egyszeri felajánlás volt. It was not just a one-time offer. Ez Dávid életének a része lett. This became the pattern of David's life. Az a kérdés, hogy ezt magunkévá tudjuk-e tenni? Can we make it to the pattern of our life? Hogy magunkévá tudjuk-e tenni, hogy bemutatjuk Isten jóságát az életünk során? Can we do that to show the goodness of God to others? Azoknak, akik nem érdemlik meg. To people who doesn't deserve it. Akik szegények. People who are poor. Akik üldözöttek. Who are outcast. Akik gyengék. People who are weak. Isten ezt a feladatot ránk bízta. People gave this task to us. És ez világítani fog. And I'm sure this will have its light to the world. Úgy, mint az a lámpás. Like Jesus said, the lamp. Vagy úgy, mint az a hegyen épült Or város. the city upon the hill. És ez vonzó lesz az And emberek számára. this is so desirable. És követni akarják azt, akit te követsz. And people wants to follow them, the one you follow. Mennyi Atyám, köszönjük neked a te ígéred. Heavenly Father, thank you for your word. És hálások vagyunk azért, mert te megfogtál minket, és felemeltél úgy, ahogy Dávid Mephibosheten. We are thankful that you take hold of our lives and you lifted us up the way we see here in the story with Mephibosheth. És meg akarsz minket áldani. And you want to bless us. Be akarod mutatni az életnek a gazdagságát. You want to show the richness of life to us. Azért, hogy ezzel meg tudjunk áldani másokat. So we can bless others. Imádkozunk azért, hogy így éljük az életünket. We pray that we would learn to live our lives such a way. A benned való örömben, hogy nekünk ebben nincs érdemünk. In the joy of it, since we recognize that we have nothing to do with it, we're not worthy. Meglátni mindazt a sok dolgot, amivel te megáldasz minket. Realizing so many blessings we have from you. Hogy nem a béna lábunkra nézünk, hanem rád. And as we're not looking at our lame feet, but we're looking at you. És szeretnénk ezzel hirdetni a te jó örömhíredet, a te evangéliumodat. And such a way we want to proclaim the goodness of God and the goodness of the gospel. Áld meg így a nap tovább lévő részét és a hét tovább lévő részét. Please bless the rest of this day and the bless of this week. Amen. Amen. Amen.